Köszöntöm kedves nézőinket, mai vendégünk Farkas Lajosné Editke, a pedagógiai szakszolgálat tagintézmény vezetője. Szeretettel köszöntöm stúdiónkban, örülünk, hogy elfogadta meghívásunkat. Köszönöm szépen a kedves meghívást, én is köszöntöm Andikát is, és a Karcag Televízió nézőit is. Június 13-án a Madarász Imre Egyesített Óvoda és Pedagógiai Szakszolgálat megrendezte a pedagógus napi ünnepségét, egy nagyszabású ünnepséget a Dériné Kulturális Központban. Itt ugye már bemutattunk néhány díjazottat, ön is az egyik díjazott, aki az év pedagógusa elismerésben részesült. Szívből gratulálunk ehhez a díjhoz. Milyen volt ez a díjátadó ünnepség, mire emlékszik? Köszönöm szépen a gratulációt. Hát már hagyomány az intézményben, hogy a nyugdíjasokat köszöntjük, illetve elbúcsúzunk tőlük, olyankor ott van az egész közalkalmazotti testület, nem csak a pedagógusok, és pedagógus napi ünnepség keretében kaptam meg én is ezt a, hát számomra nagyon kedves díjat. Azt már ugye tudjuk, hogy 2005-ben alapították ezt a díjat, ezt az elismerést. Önnek mit jelentett megkapni ezt a díjat? Azért olyan kedves, és azért érzi szerintem minden díjazott, hát egy megtisztelve magát, mert a pedagógus közösség adja. Ez egy belső díj, egy intézményi díj, de pont ezért kedves. Mint a színészeknek a szakmai díj, nekünk ez valami hasonló. Hogyan és mikor értesült arról, hogy elismerésben fog részesülni ezen az ünnepségen? A pedagógiai szakszolgálat jelenlegi vezetőjeként, tagintézmény vezetőként én is tagja vagyok annak a minőségi körnek, ahol a belső pályázatok elbírálása zajlik, és hát nagyon kedves volt a sok jelölést hallani a kolléganőktől. Miután tudjuk, hogy milyen nagyon sok, nagyon jó munkát végző óvónő van, és ők jelöltek engem is Edére, úgyhogy azonnal megtudtam ott a helyszínen. Nem volt akkor titok, amit... Nem volt titok, de nagyon, annál jobban esett, mert olyan szépeket mondtak a kolléganők, elismerően nyilatkoztak a munkámról. Milyen út vezetett eddig a díjig, hogyan indult a pályája, mit lehet tudnunk az előzményekről? Az érettségi után nyelvszakos tanár szerettem volna lenni, angol-orosz szakra adtam be a jelentkezésemet. Hát akkor még más rendszerben éltünk, itt most a politikai rendszerre gondolok, más volt a felvételi rendszer is. Nem jutottam be a választott intézménybe, és úgy gondoltam, hogy érdemes még egy évet hát dolgozni, vagy szinten tartani, vagy még növelni is a tudásomat ahhoz, hogy még egyszer megpróbáljam. De sajnos akkor sem sikerült. Közben pedig elmentem dolgozni a Kinizsi úti óvodába, és ott én képesítés nélküli óvónő voltam, úgyhogy valamennyire már akkor is a pedagógia területén maradtam, és aztán végül levelezőn végeztem el Szarvason az óvóképző főiskolát, ahogy megkaptam a diplomámat, illetve még meg sem kaptam a diplomámat, már beadtam a debreceni, most már Kölcsey Ferenc református tanítóképző főiskolára a jelentkezésemet, és hát megszakítás nélkül végeztem el azt is, az egy újabb két év volt, és aztán az emlékezetem már nem olyan pontos, de vagy egy évet vártam, vagy egyet sem vártam, és beadtam a Bácsi Gusztáv gyógypedagógiai tanárképző főiskolára a jelentkezésemet. Gyakorlatilag állandóan tanultam, ahogy így visszaemlékszem, nem vettek ugyan föl annak idején 18 éves koromban, de szinte mindig tanultam. És akkor azt elvégeztem a gyógypedagógiai tanárképző főiskolát, tanulásban akadályozottak pedagógiája szakos tanár lettem, és közben az eltérő tantervű általános iskolában tanítottam, egy létszámleépítés okán, ott képesítés nélküli óvónő voltam még akkor, amikor átmentem oda tanítani, most Kárdas György általános iskolán, illetve hosszú a neve, nem is tudom elmondani. Kárdas György iskolában tanítottam, és akkor a intézményvezetőnk, Szarkáni Erika keresett meg engem, hogy volna-e kedvem átjönni, hisz tudta, hogy óvodapedagógus is vagyok, tanító is vagyok, és gyógypedagógus is. Mióta
van a pedagógiai szakszolgálatnál? Már most 10 éve elmúlt már, tíz hogy éve. Itt dolgozom, igen. Nagyon gyorsan röpülnek az évek, nem is gondoltam volna, hogy már 10, de valóban annyi. Hogyan működik ez a pedagógiai szakszolgálat? Mit kell erről tudnunk? Vannak alapfeladataink, amiket a törvény ír elő számunkra. Eddig ugye a közoktatási törvény, most pedig már köznevelési törvény, ami új változásokat is hozza az életünkben, és különböző tevékenységi területeink vannak. Van a nevelési tanácsadó, mint az egyik legnagyobb feladatot ellátó, a logopédiai szakszolgálat szintén jócskán nagy falata a feladatokból, és van gyógytestnevelés részlegünk, igen, illetve iskola pszichológiai és óvodapszichológiai feladatokat is ellátunk, illetve hát idén jelleggel továbbtanulási és pályaválasztási tanácsadást adunk. Hány fővel működik a pedagógiai szakszolgálat? 15 dolgozónk van. Így akkor van munkájuk bőven. Van, rendesen. Sok terület van. Ha jól tudom, információim nem csalnak, akkor most egy nagy változás előtt, alatt, közben vannak. Mi lesz ez a nagy változás? Hát pontos információink, a részletekre irányuló információink még nincsenek. Annyit tudunk, hogy a 2013. január 1-től az iskolákkal, általános és középiskolákkal együtt mi is átkerülünk állami irányítás alá, ez pedig azt jelenti, hogy a kormányhivatalhoz, igen. Ez esetleg, ugye riport előtt mi beszélgettünk, hogy még sok minden nem tudnak, mert még nincsenek a pontos irányvonalak meghatározva. Tavaly ugye elköltöztek. Most ez esetleg egy költözést is maga után vonhat-e? Vagy maradnak itt? Bízunk benne, hogy nem. Uh-huh. Bízunk benne, hogy helyileg maradunk. Hát a részleteket valóban nem tudjuk. A kormány ígérte, hogy, illetve a minisztérium ígérte, hogy a következő tanév kezdésre, szeptemberre meg lesznek ezek a miniszteri utasítások, végrehajtási utasítások és rendeletek, amik majd pontosan elmondják, hogy mi lesz a konkrét feladatunk. A pedagógiai szakszolgálat vezetése mellett, hogyha információim szintén nem csalnak, akkor pályázatokkal is foglalkozik, pályázatírással, ha jól tudom, akkor az ön nevéhez kötődik a közelmúlt egyik nagy pályázata az intézményen belül. Mi volt ez, mit lehet tudnunk erről a pályázatról? Így van. De azt gondolom, hogy ami pályázatot kiírnak, azt két kézzel kell megragadni, és ha lehetőség van rá, akkor minél több pályázatot benyújtani. Az Európai Uniónak az oktatás ágazatába irányuló, hát mondjuk kikereken pénz eszközeit, azt a Tempusz közalapítvány koordinálja Magyarországon, ő a nemzeti irodánk, és oda pályáztunk a Comenius, hát egy ilyen alprogramra. Ott egy iskolai együttműködések pályázatot nyújtottunk be. 11 pályázó volt, végül 7-en maradtunk, 7 ország. És hogyan zajlott ez a pályázat? Mit vont ez maga után? Volt egy remek előkészítő látogatás, egy előkészítő szeminárium az akkori koordinátor ország szervezte meg, ami Görögországban zajlott, Édeszában, egy gyönyörű, gyönyörű városban, a vízesések városának is hívják. Nagy fájdalmunk, hogy végül a görög partner nem nyert, hiszen minden ország a saját, vagy minden pályázó a saját országában adja be a saját nemzeti irodájához, elbírálják, és aztán onnan egy nemzetközi egyeztetés zajlik az európai, Európa Tanács segítségével. És ők nem nyertek, de mi igen, úgyhogy ez volt a lényeg. 20 ezer eurót nyert az intézmény. Ez azt jelentette, hogy 24 mobilitást kellett megvalósítanunk a 2 év alatt. Egy mobilitás egy főnek egy alkalommal külföldre való utazását jelentette. A pénz nem csak erre ment el, hanem az itthoni programokra, amit a gyerekekkel együtt kellett véghezvinnünk. Azért volt olyan nagyon, nagyon érdekes és hát tényleg korosztályokon átívelő, mert mi voltunk az oktatási
oktatási rendszere alsó szakaszán, mint óvoda, viszont volt olyan iskola is a nyertesek között, akik 14 éves gyerekeket oktatnak. Tehát igazán érdekes volt ugyanazt a témát látni földolgozva a kicsikkel és a nagyokkal. Nagy vonalakban milyen programok voltak ezek, amiket itthon megvalósítgattak? A pályázat címe, ha mondhatom angolul, Culture, a Chance for Connections, vagyis kultúra, jó esély a kapcsolatokra. És valóban jó esély, most is ezt tartom. A kultúrának több szeletét próbáltuk földolgozni. A néphagyományokat, a népmesekincset, a táncokat, és egy kicsit a gasztronómiát is, amit a gyerekek nagyon élveztek. És merre jártak a nagyvilágban a pályázat keretén belül? Hány úton voltak? Több projekt találkozót tartottunk, olyankor mindig átbeszéltük a már megvalósított feladatokat, illetve a következő időszak feladatait. Az első projektnyitó találkozó az Törökországban, Isztambulban volt. Ezek mind ötnapos találkozók voltak, és iskolalátogatással és szabadidős kulturális programokkal zajlottak. Tehát egy kicsit az ország kultúrájával is tudtunk ismerkedni, illetve hát ha csak Isztambulra gondolunk, akkor ott aztán van látnivaló rendesen. Nem csak a nagybazár, hanem például a szultán palotája. Tehát voltak palotája. Törökországban? Törökországban voltunk először, aztán még abban az évben, októberben voltunk Coventryben, Angliában, áprilisban Észak-Írországban, Belfastban, aztán tavaly júniusban volt nálunk a negyedik projekt találkozó, mi láttuk vendégül. Ez azt hiszem a birkafőző volt. Így van, hisz egy boszporusszal nem tudunk versenyezni, viszont van egy remek jó, most már azért országos hírű gasztronómiai fesztiválunk. Akkor hívtuk meg őket, nagyon jól érezték magukat. Aztán a második tanévben voltunk Finnországban, Ouluban, az januárban a nagy hó idején zajlott az a projekt találkozó, és most voltunk május végén az utolsó, záró projekt találkozón Spanyolországban, az északi parton, ott az Atlanti-óceán partján, nem messze Bilbaótól és Santandertől, San Vicente de la Barguera nevű kedves kis halászfaluban. Milyen tapasztalatokat szereztek ezeken a külföldi utakon? Van-e, ugye gondolom van, ez nem jó kérdeztem, tehát gondolom összehasonlították azt, amit ott láttak, illetve ami itt van önöknél. Milyen konzekvenciákat vontak ezekből le? Egy picit az oktatási rendszereinket is összehasonlítottuk. Azért az Európai Unió tagja minden ország, tehát ott már előzetes információink is voltak erről. De ami érdekes volt, az intézmények mindennapi életét látni, az volt valóban nagy élmény. Hogy most csak a legutolsó találkozóról beszéljek, 4 éves gyerekek félórás, olyan komoly matematika foglalkozáson vesznek részt. 4 évesen. 4 évesen. Írják a számokat, önállóan kell műveletet végezni, nem csak manipulatív szinten, hanem írásban. Relációs jelet használni, egyenlő jelet használni. Gondolkodtak-e azon, hogy ezeket a kint szerzett tapasztalatokat, tehát itt meg lehet például egy ilyet valósítani? Tehát van erre alapunk? Hát Én nem szeretném azt látni, hogy nekünk a 4 éves gyerekeket... A 4 éves gyerek még játszon. Játszon, így van, játszon. A 6 éves is játszon, sőt az első osztályos is minél többet játszon. Az volt még számomra nagyon érdekes látni, hogy olyan igazán komoly szakmai háttérrel bíró írás-olvasás-tanítási módszer nem tudtak mutatni egyik országban sem, mint amilyeneknek nálunk van nagy hagyománya. Uh-huh. Tehát hamarabb kezdik, de mégsem tartanak gyakorlatilag de ott, ahol így mi. Van, de csak a szóképessel, vagy a másolással kezdik hamarabb, hogy az rögzüljön, amit már sokszor leírt a gyerek. Persze a másolást mi is szeretjük, hisz az is része a mi írás-olvasás-tanítási módszereinknek szerves része, de nem az a lényeg, nem az a legfontosabb. Mikor zárul ez a pályázat, vagy lezárult-e már teljesen?
Hát a szakmai része igen, még van egy ilyen közösen összeállított szakácskönyv, amit a gyerekekkel még nem dolgoztunk föl, hisz minden országába egy kicsit bepillantottunk, arra is sort kerítünk még a nyáron. A találkozóknak vége van, valójában már csak a szakmai és egy nagyon masszív pénzügyi beszámolónak az elkészítése van hátra. Így van. Meg a szakmai is, azért kőkemény szakmai kérdéseket tesz föl az Európai Unió, tehát azért szakmailag alá kell tudni támasztani, de hisz alá tudjuk, hisz ezen dolgoztunk 2 évig. Mennyi munka van-e mögött a pályázat mögött? Sok. Nehéz volt? Nem volt nehéz, öröm volt. Öröm volt, azt láttam a kollégákon is, hogy örömmel dolgoztak. Egyébként is az óvonénikről tudni kell, hogy mindenbe örömmel kapcsolódnak. Hát igen, minden, akár rendezvényről van szó, így tehát van, én ezt bátran merem állítani, hogy kézműves foglalkozásokat, arcfestéseket tartanak, nagyon kedvesek az óvonénik. Milyen jövőbeni tervei vannak? Szakmailag esetleg, akar-e még esetleg még egy főiskolát, egyetemet akarok elvégezni? Akarok, igen. Egy angol tanítói szakot szeretnék most elkezdeni. Tehát a régi vágy az még most. A régi vágy az megvan, mert most azt látom, hogy ezt a gyógypedagógiai szakma területen is tudom majd hasznosítani. Komoly gondot jelent sok gyereknek, sok pedagógusnak, sok szülőnek, hogy ha írás, olvasás, esetleg még a matematikát is idehozhatom, tanulási nehézséggel küzdenek, akkor az idegen nyelvvel szinte nemhogy megtorpannak, el sem tudnak indulni. Tehát nagyon komoly kihívásokkal küzdenek a gyerekek is, meg a pedagógusok is. Ők sem nagyon tudják, hogy kellene segíteni annak a gyereknek idegen nyelvet tanítani, akit olvasni meg írni is nehéz magyar nyelven, az anyanyelvünkön megtanítani. Munkája mellett mivel foglalkozik szívesen? Mit hát tervez a nyárra például? Sok pihenést, és már most azt látom magamon, szerencsére észrevettem a tüneteket, hogy kezdek internetfüggő lenni, úgyhogy az internet az nagy szenvedély, de most azért igyekszem kordában tartani, olvasni szeretek nagyon. Köszönöm, hogy itt volt, további sok sikert kívánunk, költözésmentes jó munkát kívánunk így a legyen jövőre vonatkozóan. Köszönöm szépen. Köszönöm, hogy itt volt, további jó munkát. Kedves nézőim, már megköszönöm figyelmüket.